Jézus srácok, Kevin itt van megint egy GTA live-val. Máma 60 milliót fogunk kekölteni, mert úgy be kellett kezdeni a GTA-t, sajnos. Úgyhogy lássuk, mit tudunk venni. Még lehet már, még lesz egy Black Ops 2 videó barátaimmal. Hogy ki tudja. Igen, lány lettem, nem én választottam. Nézzük milyen ruhát, az egész ruhát megvesszük, srácok. Az egészet, hogy kell. Utána megyünk a fegyverboltba, és meg tudunk venni. Aztán utána megint gyűjtenem kell, megint farmolni kell a pénzt. Fel kell gyűjteni max 70 milliót megint, srácok. Nagy baj volt múltkor a PlayStation-ömmel. Aztán mindent letörlök. Úgyhogy lehet, hogy még lesz olyan GTA videó is, hogy csak story módozok, vagy kiviszem az egész storyt. Meg ki tudja, srácok. 1 millió el is ment. All yours. Cool. Okay, we're all done, I think. Okay. Mindjárt, srácok, egy perc. Meg kell nézni, hogy jó-e. Na, folytassuk. Mit kell megvenni? Mindent, srác, mindent. Csunyáktól szépig. Csunyáktól szépig. Mindent, srácok. Ennyi. Ruhát gyors felszkenve jó lesz. Alaradaj. Rider. Ebben jó lesz. Inkább nem, srácok, csúnya. Na? Még nem levonni át, házat akarnák venni, nem tudok, srácok. Na srácok, megcsinálunk gyors egy glitchet. Tásom mondta, hogy ez jó lesz. Én meg kéne találnom, az hol van.